Előtte. Ugye mi? Sziasztok! Hellóztok! Ez most az unokatestvérem kiígérése volt, hogy tegyek fel egy ilyen videót a YouTube-ra. Ez a játék valami pingvines bigyó. Azt is úgy kell átvinni a szintet. Igen, ez a Biles stúdió, vagy mit tudom én. Én is itt vagyok. Először ezt a medvét el kell tüntetni, ez ezt még megy. Jocóka is itt van. Greg vagyok, de bocs. Akkor Greg. Mindegy az. Mudár leszarta a fejét. Hát így át. Most veszi észre a hülye. Most valami Biztos nagyon hülye. Kirakózik, biztos nem kirakózok. Hát persze, nem kirakózz. Jaj, mozduljál már meg, na. Mehetsz. Szóval. Halacskát is hiszem. mutatkoztál be. Jó van, nem baj. És most odaadjuk a fókának a halat. Az foga? Igen, rossz már, de mindegy. Te nagy a foga. Na, itt le kell Olyan. gurulni. És szeretni a hóember. Itt össze kell rakni a hóembert. Tényleg Csak az? először el kell lapátolni a havat. Kész. Mehetünk tovább. Itt nem tudom. Fel kell húzni a horgonyt. És kikötözni. Ugye? Ezt kikötözni, azt megyünk. És ezt át kell vinni. Ez beleszeret a bigyóba, mit tudom ki a. Ez nem megint megy. Jó munka, ugye? Mert most Most bána? el kell tömni a bárnát. A bána. Jó van. Várja. Nincs. A bánának. És akkor azt a dobozt a száját. Igen. Ez egy porszájába. Elviszi a bálna. Ide. Azt Itt. jól ütják, ugye? Le kell ütni a jeget. Igen. Miért? Egyik doboz ide jön. Ez oda. Mehet is. Lépcső. Jössző. Ezt tudom, hogy itt csinálj. Hát itt Mama mondta, hogy menjél haza. Na. Na. Köszönöm figyelmeteket, viszontlátásra, műszaki okok. És feltölti jöttől, akkor nagyon meg lesz verve. Na, sziasztok!